Június elején még üres volt a szabadságtér. Ekkor a Vidor Fesztivál nyitónapjára ígérték az egyedülálló játszótér megépítését. Augusztus 26-ára pedig el is készült a Váci Mihály Kulturális Központ melletti játszópark. Az építés ötlete még tavaly évelején merült fel. A Rotary Klub egy olyan játszóteret szeretett volna, amelyet egészséges és fogyatékkal élő gyermekek egyaránt biztonságosan használhatnak. Meghatottan állok itt, és azt hiszem, hogy hasonló érzéseket érzek, mint akkor, amikor a gyermekeim megszülettek. 2015-16-os Rotary évben ez volt a Nyíregyházi Rotary Klub fő programja, hogy Nyíregyháza belvárosában létrehozzon egy fogyatékkal élő gyerekeknek is használható integrált játszóteret. Nagyon-nagyon sok programot és nagyon sok rendezvényt szerveztünk ehhez, és nagyon sok támogatóval beszéltünk, hogy össze tudjuk gyűjteni az ehhez szükséges pénzügyi fedezetet, ami gyakorlatilag sikerült is. Kerekesztékesek számára is készült hinta, de a játszótéren homokozóasztal, ügyesség és készségfejlesztő játékok is várják a gyerekeket. A park leglátványosabb eleme az úgynevezett kerekesztékesvár, amely olyan rámpás kialakítással rendelkezik, hogy a mozgáskorlátozottak is könnyedén használhatják. Az átadó ünnepség végén a gyerekek birtokba is vehették a játszóteret. Nagyon szép nemes kezdeményezésnek gondoltam már az első pillanatban, és azt is láttam, hogy nem lesz olyan egyszerű, hiszen egy ilyen játszóteret létrehozni azért nem olyan egyszerű folyamat, és ehhez kellett ez a nagy tábla, ami itt áll mögöttünk, amely felsorakozza, ahol a támogatók szerepelnek. Az első érdem a Rotary Klubé, a Nyíregyházi Rotary Klubé, ők kezdeményezték, ők szerveztek jótékonysági koncertet, viszont kellett az, hogy mindenki támogassa, a város természetesen az elsők között. A nyíregyházi önkormányzat nem csak az építésnél segítette a Rotary Klubot, a nyíregyházi városüzemeltető és vagyonkezelő Kft. A játszótér működtetését is vállalta. Az új játszópark védelmére egy térfigyelő kamerát is elhelyeztek a Váci Mihály Kulturális Központ oldalára.